Kedves édesanyák, nevelőanyák, nagymamák! A legszebb tavaszi hónap első vasárnapján az édesanyákat, a nevelőanyákat, nagymamákat köszöntjük. Ezen a napon május minden pompája, virága és illatözöne az anyákat köszönti, azokat az asszonyokat, akik életet adtak, akik gyermekeket neveltek és gondoztak. A tavasz emberemlékezet óta a megújulás, az új élet hordozásának és születésének az ünnepe, ez a májusi első vasárnap az anyák ünnepe is. Ez a nap, amelyen szerény csokrányokkal, megemlékezéseinkkel megpróbáljuk kifejezni érzelmeinket, hálánkat azok iránt, akiknek életünket, emberségünket köszönhetjük. A virág, a szó persze kevés ahhoz, hogy tolmácsolja szeretetünket, megbecsülésünket az édesanyáknak. Akiktől kaptuk a családi tűzfej melegét, ahol emberré lettünk, és ahová mindig visszatérhetünk. Kicsi és már nagyra nőtt gyerekek felnőttek, akik anyjuk számára mégiscsak gyerekek maradnak, köszöntik ezen a napon szerte a világon édesanyjukat. Anyának lenni egyaránt hálás és hálátlan feladat. A gyermekek által okozott gondok, problémák eltörpülnek az általuk nyújtott örömök mellett, de az utódok felnőnek, egyszer elhagyják a szülői házat, búcsút mondanak a kedves mamának, aki könnyek között indítja útnak felnőtt fiát, lányát. Ha a mindennapok gondjai közben nem is érzik a gyermekeik szeretetét, soha ne feledjék, hogy mi ott vagyunk huncutságainkkal, bájainkkal, ragaszkodásunkkal, szeretetünk ezen jelével. Fogadják olyan szeretettel a kis ajándékokat, a virágokat, amit amilyen szeretettel gyermekeik adják azt. Ezen a szép napon szívünk teljes melegével kívánunk sok boldogságot gyermekeik, családjuk körében. Fogadják sok szeretettel az alsó tagozatosok, majd az 5.-6. osztályosok és a 7.-8. osztályosok műsorát. Kérjük Önöket, hogy a szerkesztett műsorok közben ne tapsoljanak, csak a meghajlások után. Köszönöm. Aranykertbe jártam, aranykertbe, aranykertbe.
madár, pedig szárnyam sincsen. Virágot is hoztam neked, pedig kertem sincsen. A szeretet az én szárnyam, a szívem az én kertem, anyák napján köszöntelek, édesanyám lelkem. Oly fénylő a pillantásod, mint égen a csillagok, felén neved kedves arcom, ha megjöttem, itt vagyok. Úgy ölel át féltő karod, mint dombok a völgyeket. Ma mengető kósz a szellő, a májusi zöld gyepet. Kacagásod oly gyöngyöző, mint erdőn a kis patak, amikor a dombok közül csörged, ez meg kiszalad. Hangod báson melegében kényezteted lelkemet, pihentető mesét után minden álmom szebb lehet. Fürgében ver most a szívem, úgy lüktet és kalapál, ő is tudja, nincs szebb e májusi szép napnál. Minden egyes dobbanásnál jóságodat köszönti, az én édes, tündérlelkű jó anyámat köszönti. Mikor nyári tanítottál, lehajoltál hozzám, és assultad, drága kincsem, és megcsókoltad orcám, ölelgettél, cirógattál, ápoltad a lelkem, kedves szóval terelgettél, bármi rosszat tettem, oly sok éjjel virasztottál, kívánságom lesve, álmot hozom mesél nélkül, sosem voltál este. Beszédre is tanítottál, szívesen mesélek, elmesélem e szép napon, hogy szeretlek téged, ahogyan a barna macskók szeretik a mézet, édes drága jó anyácskám, úgy szeretlek téged. Sok-sok levél van a fán, mind hasonló forma. Milliónyi levél köz, még sincs két egyforma. A földön sok gyerekért milliárd is megvan, de belőlem az egész világon csak egy van. S ha egy nagy tér közepén tenger gyerek állna, közöttük az anyukám mégis nem találna. Nincsen a gyermeknek olyan erős vára, mint amikor az anyja őt karréba zárja. Nincsen őrzőbb angyal az édesanyánál, éberebb csillag sincs szem a sugaránál. Nincs is annyi áldás, amennyi sok lenne, amennyit az anya meg ne érdemelne. Eljött a mai nap, mint minden évben várunk, édesanyám elé kitárt szívvel állunk. Elmondani néki, hogy köszönjük az életet, a soha el nem múló gyermekéveket. A sok törődés, aggódás, mérhetetlen szeretetet, mindazt a sok jót, mivel körülvesz minket. Köszönjük, hogy ennyi év után is még mindig gyermeket lehetünk, talán egy élet is kevés hozzá, hogy igazán hálásak legyünk. Az év minden napján ugyanígy szeretünk téged, de a mai napon őszintéden nyílik meg minden emberi lélek. Így mondom el én is neked, drága édesanyám, köszönöm, hogy hozzánk mindig olyan jó voltál. Köszönöm neked egy csodás életet, s köszönöm azt, hogy ott elárul lehetek. Anyák ABC-je, aludj mellettem. Beszélgess velem. Cirógass meg. Csitítsen, ha hangos vagyok. Dédelges minden nap. Engedj sokat játszani. Figyelj rám. Gondolj magadra is. Gyere értem gyorsan. Hallgass meg mindig. Ismerd meg a barátaimat. Játsz velem. Kérdezd meg mindig.
és fát nekem. Vigasztalj meg! Zúdíts rám minden szeretetedet! Édesanyám szeretete tiszta torna, két öltőkre oly szelíden ringató. Aranysugár hidat fest a habokon, benne úszik vitorlás kis lalikon. Édesanyám mosolya a napsugár, éltet engem, viszont el sem mégse vár. Elkísér a gírbe-gúrba utamon, bármerre is viszi a szél lalikon. Édesanyám ének a könnyű szél, arzdalója, ne félj kincsen, nincs veszély. Vitorláim befogják az éneket, ladikomat röpíti a képzelet. Édesanyám két karja egy hűs öböl, itt kötök ki, ha az élet meggyötör. Tombolhat a nagyvilágban vad vihar, oltalmában nem érhet el semmi baj. Édesanyám szemei a csillagok, hogy is tudnám nélkülük, hogy hol vagyok. Ha jó menőt lámpásokként félnemek, ha követem, soha el nem tévedek. Mostantól május van, nem sokára vasárnap. Úgy gondoltam, költök egy verset a mamának. Jó csengő dallamos rímeket kerítek, megfestem velük a szívárvány színeket. Első az ibolya, aztán a kék, sötét és világos, miként az ég. Füvek és levelek zöldet festenek, pitypangok sárgába felöltöznek. Narancs a kertből, vízilírium, végül a piros, a rózsaszirom. Szerintem jó kis verset, vagyis hogy remélem, többnyire nem képes szerénke személyem. Olyan a ritmusa, akár a szívdobban, legjobban vágyom rá, hogy egyszer elmondjam. Amikor hazaérsz, elébet szaladva, anyukám szeretlek, ugorj a nyakamba. Elkelt a pénlő nap, a világ is ébredt.
sütikből és az ölelésből. A nagyi megőrzi a titkaidat. A nagyi este 8-kor is süt nekünk palacsintát. Mindenütt jó, de a legjobb otthon és a mamánál. A nagymama azért olyan pufi, mert a szíve tele van szeretettel. Sudár a termete, ragyogó két szeme, éjszínű haján csillan a napfénye. Kacagó ajkáról kedves szó hallatszik, szíve mesés álmot repesve álmodik. Eme csodás kornak ifjúság volt neve, ám az idő halad, és múlt le belőle. Megfakult más szeme, meghajlott termete, fehér hajkorona néki mindenéke. Bíz, már csak mesélj a csodás ifjúságot, szíve dobban egyet, ó, folygatta álmot, s ekkor két puha kar fennyelt nyakát. Meséljék, nagymama, hallja vidám hangját. Te kicsinke gyermek, mennyországot hoztál, örök ifjúságért, korom átmondanám. Köszönöm Istenem, hogy ezt megélhetem, ilyen csodás álmot álmodni sem mertem. Köszönöm.
Béla, mama. Már egy hete csak a mamája gondolok, mindig megmegállva, Nikolkó kosája ölében, ment a padlásra, ment sejényen. Én még őszinte ember voltam, oldítottam, toporzékoltam, hagyja a ragadt ruhát másra, engem vigyen fel a padlásra. Csak ment és tergetett némán, nem szidott, nem is nézett én el, s a ruhák fényesen suhogva, kerítek, szálltak a magosba. Nem nyafognék, de most már késő, most látom, milyen óriási ő. Szürke haja lebben az égen, kékítő tolt az ég az ében. Csita jelen, a legszebb dalom édesanyámnak. Fogok dalolni édes szerelemről, jövő napoknak bíbor hajnalán, füvek virágok mindjárt figyelnek, bűvölten hallgat minden csalogán. A föld mámoros mély áramba szédül, s a dal csak zeng az ajkamon. Kezem a napnak aranybúrjain jár, de mégsem az lesz a legszebb dalom. Behatolok a titkos műterembe, hol a nagymester vésélye alatt, a jövendőnek márványszakba készül, s ihletve zengem Isten titkokat. Elzengem végig önfelett vajakkal, kinek jut bukás, kinek hatalom. Nagyobb leszek a régi profétáknál, de mégsem ez lesz a legszebb dalom. Elzengem halkan fátyolos kobozza, fájdalmaimnak zordan éneké. Elpanaszolok, hogy hányszor is csalódtam, hogy vesztettem el mindent, ami szép. És akkor, aki tündérvarázslatban úgy élt bánattól, bútól szabadon, szívéhez kap, és forró könnye csordul, és mégsem ez lesz a legszebb dalom. Hanem amikor csendes alkonyatkor, úgy ülsz borongon, édes jó anyám, megtámadva az élet fájdalmától, s könnyes szemekkel tekintesz rám. Én egy újongó, édes dalba kezdek, szívem belüljét mind neked adom. Te átölelsz, és némán összecsókolsz, és ez lesz nékem a legszebb dalom. Köszönöm, Dezső, anyuska régi képe. Jaj, de édes, itt oly fiatal még, 16 éves. Mellén egy nagy elefántson kereszt, de dús komoly haján, vásnai ruháján, titkos jövendő szenvedése rezt. Keze ölében álmodozva nyugszik, karperecek, gyűrű súlya alatt, és könnyen az asztalra könyökölve, feje előre billen, hallgatag. Oly idegen így, olyan ismeretlen, tündéri ábrándok mennyasszonya. Csak két szeme nevet rám ismerősen, két mélabús, merengő viola. Csak két szemében ismerek magamra, mely eljövendő álmoktól homályos, s rettegve a bús végtelenbe léved, a lelkem már körött a szállatos. Petőfi Sándor, egy estén otthon. Borzgatán kapámmal, jól fejlőre, s a kedvemét ez egyszer Isten áldja meg. Sokáig nem voltam otthon, oly rég nem láttam át, úgy meg mint azóta, ja, az idő lejár. Beszéltünk erről arról, amint nyelvünkre jött, még a színészetről is, sok más egyéb között. Szemében, mesterségem, most is megszállta még, előítéletét az évek nem szokták. Nocsak, hitvány egy élet az a komédia, fülemnek így dicsérés kellett hallgatnom. Tudom, sokat kopraltál mutatjai színet, szeretném látni egyszer mindhány kurfenceket. Én műértől beszélni, mosolyba hallgatám, de ő makacs fej, ő nem világosíthatám. Továbbá elszavaltam egy boldalom neki, és nagyon-nagyon örültem, hogy megnevetteti. De ő nem tartja nagyban, hogy költőfia van. Előtte minden ilyen dolog haszontalan. Nem is lehet csodálni, csak húsvágáshoz ér, nem sok hajszára volt ki a tudományokért. Utó, midőn, a bornok edények hírő, én írogatni kezdtem, ő meg nyugodni nőtt. De akkor 100 kérdéssel állott elő anyám, felelnem kellett az írás tavalyán, és végre hosszan nem volt kérdezgetésének, de nekem a kérdések olyan jól estelem, mert mindedig tükröm volt, ahonnan láthatom, hogy a földön nekem volt legszeretőbb anyám. Mindenki tükör volt, ahonnan láthatnám, hogy a földön nekem van legszeretőbb anyám.
Néha ott ringsz az életparton, éhesen vérel száz kicsi fiókát. Fészek, néha hintázol tüskés ágakon, s vihardanázol vagy sors vár rád. Néha-néha kivirulsz szépnek, simogató anyás melegségnek. Anyaság fáján ringó álmodás vagy, fészek, fészek, puha friss simítás, téged dalolok. Termelékeság, te jó anya, életemnek első asszonya, nagy meleg virágágy, párna hely, hajnal harmatával telkeveri. Benned kaptam első fészkemet, szívem a szívedben volna egy. Én, és nem inkább nem volt mesdi hegy, benned a világban voltam egy. Alabásrom, bálvány, jó anya, életem hatalmas asszonya. Szemed ízis lazúr fénye, tiszta szép, hajad, pálház, bronz sisakja, szív.
így tűnődtem, miért szült, s miért szeret, ha élni örökké nem lehet. Férfi szívem, ha szívedre rátalál, most megköszönöm percet, évet és halált.
4,